Mondja meg, miért jár hozzám. Forgatókönyvíró vagyok, hát pszichológushoz járok. Lucifer épp rábeszéli Ádámot és Évát, hogy egyenek a tiltott gyümölcsből. Mire Ádám kétkedve visszakérdez. De hát, ha megcsalsz. 1 éven belül gyereket szeretnék, és esküvőt. Jó. Jó, nem akarsz gyereket, nincs szex. Ahó! Nem láttad a piros szoknyámat? Mi honnan ismerjük egymást? Van pár közös emlékünk. Azt állítod magadról, hogy te vagy Lilla? Te ismered? Persze, ő Lilla. Úgy döntöttem, hogy önző leszek, és kiélvezem a lehetőséget. Szabad a csók, ma szabad a szívem. Megvan a szabály. A változásra? Szex. Erre velem, Szalai Éva, te vagy a mindenem. Gumicukor vagyok a tenyeredben. Nehéz az élet. Na, hát senkinek se könnyű. Lilla. Lilla. Lillák! Igen? Például te jó volna, ha volnál, s egy árva szót sem szólnál. Szíved rá